Sziasztok lányok, illetve srácok! Ebben a mai videóban nem azt fogunk csinálni, mint számbalgászozni. Igen. Patrick Q-ittal fogunk játszani. Lehet, hogy mi azért nem egy friendünkkel fogunk játszani. Hát, attól függ. Jössz? Nem. Már sem CT, nekem az is jó. Kicsit lefagy mindig nekünk, de nem van. Nekem nem. És igen. Igazából a első köröket Jó. menjük, hogy megyünk. Én is az első És, körben ö, megyem. Hú-hú! Várjak, nem szóval. No sir. Ott egy csodálatos páncs az első körben, az első évnél. Kipáncsolom. Szépen. Kipáncsolom. Ez a videó csak 10 perces lesz. Igen. Csak 10 perces lesz. Ja. Nagyon jó. Eddig nagyon jó voltam. Első kör meg is van, vagyis lenne, mert Ja, srácok. tovább. Megboxoltam. De majd élvezzétek a videót, és nézzétek át. És persze Hogyha nem 60. iratkozzatok föl rám, 60 hogyha még más- akartok, és másodperces. nyomjátok meg a csengőt. Na dumálj már, kocs. Ezt is értem meg. Jó, srácok, eddig easy-be lehozzuk. Jó? Ez a más MC-nek nem tudom mennyi koronája van, de nagyon bénán játszik. Itt is kiment volna, hogyha Nincs is boxja. kinek. Annak. Tudom. Hát akkor meg hogy játszott a köcsög? Hát én boxolom őt. Úgy. Srácok, és beadtam. Ezt is beadtam. Srácok, olyan bró vagyok. Én ezt majdnem beadtam. Srácok, én nagyon pró vagyok. Srácok, ez nagyon jó volt. Ezt a katonát majd ezt... Várjál. Ezt majd el kell intézni. Kicsit olyan jobb játékosnak látszik. Jó, én beadtam a kettőst. Hogy egyben van a kettős, azt beadtam, meg hogy külön van a kettes. Róla Igen, beadta a hármas, az egyik videóban, srácok. A Patrick Majd Q-it, nézzétek de én meg. úgy látszik, hogy a Mersem CT-ben játszok.
én meg túl messzire ugrottam el, srácok. Eddig jó állunk. Hát egy bot. Kilépettem, úgy láttam is. Mindegy. Szerintem még megyünk. Ne! Itt a Loraxot nézzük. Ez egy vasárnapi kiadás, srácok. Jó, srácok. Haha, no, srácok. Jó. De ez mi? Levegőben megálltam. Képzeljétek, srácok, ezt a Loraxot már harmadikos koromban néztem. És kitérek. Jó. Persze utána lesz egy live-om is. Szóval abban nyugodtan jöhettek. Többször akartam megfordulni, és beleugrottam a lézerbe. És ízből. Jó, srácok, még slime. Tudtam belőle még ilyen kariba. Még 5 percig van a videó. De ezt az egy kört minimum meg kéne nyerni. Srácok,